2024-ben megrázta az egész világot a Hazbin Hotelláz, és én is úgy döntöttem, hogy cosplayelem a pokol hercegnőjét, Charlie-t. Tökre tudok azonosulni Charlie karakterével, mert ő is ilyen életvidám, optimista, mondhatni naív karakter. Ha mindenkiben nem is, de úgy általában az emberekben meglátja a jót, és ez szerintem tök pozitív, és ő egy nagyon jó főszereplő. Én Hanna vagyok, és az Ecosplay projekt célja, hogy megmutassam, a jelmezek készítése lehet olcsó és környezetbarát. A kedvenc karaktereim megszemélyesítéséhez szükséges ruhadarabokat nagyrészt a saját szekrényemből és használt ruhaboltokból szerzem. Kézzel varrok, vágok és festek, egy-egy kiegészítőt vagy parókát akár több cosplayhez is felhasználok. Ezúttal Charlie-t keltettem életre. Nézzük hogyan. Először is kellett egy szőke paróka, amit én tavaly már vettem a Mondokonon, és használtam más karakterekhez, például Missához is. Az arcpírhoz szükség volt egy piros rúzsra, amit már szintén vettem korábban, de feketét venni kellett a szájához. Fehér ing és harisnya, fekete cipő és hajgumi már a ruhatáramban lapultak, viszont kellett szerezni egy csokornyakkendőt. Charlie piros öltönyt visel, az alsó részét gondoltam megoldom ezzel a hosszú piros nadrággal, így csak zakó kellett. Sziasztok! Most itt vagyunk a Dugonics téren Bálinttal. Hello, sziasztok! És megnézzük először a passzázson, hogy ebben a használt ruhaüzletben van-e csokornyakkendő, nem hiszem, hogy lesz, illetve egy piros zakó. Hát egyik se volt, viszont egy másik üzletbe is benéztünk, és ott szinte mindent találtunk. Megtaláltuk a fekete rúst. De megtaláltuk, és kipróbálom. Hát ezt nagyon proli dolog lenne, ha... Igen. És a fekete csokornyakkendőt is. Már csak egy piros zakó kellett, vagy pedig, hogyha azt nem találunk, egy fekete nadrágtartó, amivel a pilot verziós Charlie-t tudtuk volna megcsinálni. Hát ez túl kicsi, úgyhogy felnőttet meg nem találtunk, szóval akkor keressünk piros zakót, vagy valami. Piros zakót egyet találtunk, viszont ez sajnos túl nagy volt. Kisebb nincs. Hiszedjen neked. Nem kell. Tökre nem rázkódik a kép miatt, igen, létszi. Ez tényleg nehéz kiszedni. Ezt nehéz kiszedni. Egy kicsit nézelődtünk, sőt még egy fekete rózsát is találtunk a cosplayhez. Utolsó puzzle darabkát is megszereztük, itt van a kis zakó, mert hogy ilyen Hosentrovert nem találtunk, úgyhogy a piros outfitet fogom megcsinálni. Ahogy a vásárlással megvoltunk, már csak egy picit kellett igazítani a jelmezen. Pár perc alatt befestettem az ingem gombjait, mivel Charlie ingén feketék a gombok. És így megvolt az ing, a nadrág, a csokornyakkendő, a zakó és a paróka is, már csak fel kellett őket venni. De először is be kellett festenem a körmömet, és utána, legalább 20 percig sminkeltem. Elég nehéz volt, mert Charlie-nak nagyon nagy szemei vannak, viszont alul és fölül is ki vannak húzva. Na most én próbáltam alul és fölül is kihúzni, de ettől meg nem tűnt nagynak a szemem, úgyhogy amikor fotóztunk, akkor igyekeztem nagyon nyitva tartani őket, és hát attól aggódtam még, hogy kicsit bohócosan fog kinézni. Viszont mivel alapból nem festettem be az arcomat fehérre, ahogy néhány Charlie cosplayer szokta, ezért nem tűnt szerintem annyira bohócosnak, úgyhogy igazából szerencsés vagyok, hogy nekem ilyen viszonylag világos az arcbőröm. Aztán, amikor a sminkeléssel és az öltözéssel végeztem, Bálint és én közös erővel megpróbáltuk felaplikálni a fejemre a parókát. Nem is néznék ki rosszul, kopaszom, mi? Majd megkérlek, hogy a cuccot csatold be hátul, ahol nagyon rosszat megigazítod, mert én nem annyira látom. Én sem látom annyira. De én nem látok hátulra, te látsz előre. Nem ott elől lóg ki, hanem itt oldalt a szemüvegednél. Ott. Megcsinálod? Persze.
Sajnos nála nem lehet bekamuzni, hogy festett haja van, mert hát Lucifernek is ilyen színű. De mi van, ha ő is festi, meg Lilith is? Change their minds and touch their hearts, or whatever angels have. Amúgy Charlie-nak tudnia kéne, hogy mi van az angyaloknak, mert ő is félig az. I think I'm ready. Tudod, Jó. mint a programozók, ha működik, nem nyúlunk hozzá. Jó, fair. Mondokonra végül nem vittem ki Charlie-t, de képek készültek, amelyekből itt láthattok párat. Szerintem egészen jól sikerültek, egy egyszerű téglaháttér is nagyon jól tud kinézni a vörös ruhák mögött. Bálinnak köszi a segítségért, nektek pedig, hogy megnéztétek a videót. Iratkozzatok fel hasonló videókért, illetve nézzétek meg az Instagram fiókomat, ahova rendszeresen posztolok képeket, videókat, és megosztom a terveimet is. Ha tetszik, amit csinálok, és szívesen támogatnátok, a leírásban elérhető linken vehettek nekem egy-egy kávét. A videó elindult, de az agyam még nem sikerült festenem a parókát. Valami belement a szemembe, remélem nem egy bogár, hanem a sminkem. Ez a leg-21. századi